egy újból érdekes életformát fedezte fel, de még tartanak kutatásokkal tekintetben, hogy mennyire lehet értelmesnek nevezni őket. Elraboltuk egy teljesen átlagos példányt, tekintsük meg a róla készült dokumentumfilmet. Íme az ember. Figyeljük meg a járást. A járás alapvető célja eljutni A pontból B pontba, ennek ellenére mégis nagyon különbözőképpen járnak. Például amikor szomorú, és így, amikor vidám. Ilyenkor érdekes módon mindig eltévesztik, hogy melyik lábát kell melyik után letennie. Nézzük egy másik érdekes példát. Ilyenkor vagy azt hiszi, hogy apró, láthatatlan utalok vannak kikötői a földön, vagy lopni megy. A legérthetetlenebb járás okát eddig még nem sikerült tisztázni. Az biztos, hogy nagy örömet szokott okozni. Az arc. Ha az egyed arcának egyik oldalán mosolyog, akkor az azt jelenti, hogy rosszban sántikál. Ha mindkét oldalt mosolyog, az kellemes közérzetet jelent. Ha nyitott szájjal és felhúzott szemöldökkel teszi mindezt, az meglepődést fejez ki. Ha viszont mindezt nagyon nyitott szájjal teszi, akkor az az ember hülye. A zene. Most pedig vizsgáljuk meg, milyen hatással vannak viselkedésére a legkülönbözőbb hangkombinációk. Mindegyikre másképp reagálnak, vegyünk egy érdekes példát. Talán a cipője szavazával dicsekszik ilyenkor, nem tudjuk. Nézzünk egy másik példát. Még nem sikerült megfejteni, hová mutogat ilyenkor az ember is. Miért? A következő zenére még érdekesebben reagál, egyszerűen elveszíti a tájékozódó képességét. Szemmel láthatóan fogalma nincs róla, hogy merre induljon el. Olyan zenét is találtunk, amitől hirtelen a fürdőszobában érzi magát. Itt megállítjuk, higgyék el, nem akarták volna tovább. Mindegyik közül talán a következőre reagál a legérdekesebben. Azt hiszi, hogy a feje egy propeller, jobb kezében van egy autópumpa, a ballal pedig kapaszkodik egy korlátba. Figyeljük csak! Nos, nemrég felleltünk egy egészen érdekes hanghatást, ettől elképesztő dolgokat művel a kutatók tanácstalanok. Amikor a hím még tudja uralni az arcizmait, a következő kaotikus arcizom munkával próbálja elcsábítani a nőstényt. Amikor viszont elveszíti az arcizmai fölötti uralmat, ez történik. Emlékeznek még a hülye ember arckifejezésre? A hasonlóság megdöbbentő. Társas érintkezés. Amikor két példány találkozik, figyeljük meg, mi történik. Megmérik egymás vérnyomását, majd megkérdi, mennyit mért, mutatja neki, hogy egy. Itt helyezzi, mennyire aggódik.
amíg csak ketten vannak, simán kommunikálnak egymással, de figyeljük meg, mi történik, ha egy harmadik is színre ül. Köztudatba hagyják a beszélgetést, és azonnal elkezdenek sört keresni. Ezt addig folytatják, amíg nem találnak, úgyhogy el is rejtettünk számukra a színpadon egyet-egyet. Nos, ha megvan, leellenőrzik az anyag szilárdságát, és azonnal elkezdik elfogyasztani, ilyenkor alapjában véve ártalmatlanok, de ne közelítsünk a sörükhöz, mert veszélyesekké válnak.